Kovács Boglárka vagyok, tudományos segédmunkatárs és a Pannon Egyetem Vegyész és Anyagtudományok doktoriskolájának PhD hallgatója vagyok. A Nanobiosensorica kutatólaboratóriumban én genetikailag módosított fehérjékből hozok létre felületi bevonatokat, és ezeken a bevonatokon vizsgálom humán sejtek adhéziós kinetikáját. Azt szeretnénk megérteni, hogy a sejtek hogyan viselkednek, hogyan tudnak kitapadni különböző felületeken, illetve hogy hogyan tudjuk a sejteknek a kitapadását és működését befolyásolni különböző molekulákkal. Sejtadhéziós bevonatokat tudunk különböző mintázatokban felvinni a felületre, ezzel pedig befolyásolni tudjuk azt, hogy hogyan növekedjenek a sejtek. Még az egyetemi éveim alatt a BSC TDK dolgozat írása kapcsán kerültem ide, aktíva vagyok kapcsolatban a laborral, és mióta PhD hallgató vagyok, 3 éve dolgozom nap mint nap itt. A legjobban azt szeretem, hogy mindig új dolgokat lehet megtanulni, nagyon sokat kísérletezünk, jó érzés, amikor a világban más kutatók érdemesnek találják a munkánkat arra, hogy egy külföldi folyóiratban publikálhassuk. Én Vértesi Gábor vagyok, az Energiakutató Központ Műszaki Fizikai és Anyagtudományi Intézetének a tudományos tanácsadója. Fotonika osztályon belül ez a laboratórium mágneses mérésekkel, mágneses kutatásokkal foglalkozik. Ferromágneses anyagok vizsgálatát lehet ilyen módon elvégezni. Nagyon sokféle roncsolásmentes mérés létezik. Gondoljunk arra, hogy amikor a vasutas a vonat mellett végigmegy és a sínre rákoppint a kalapácsával, a hangból azt határozza meg, hogy a kerékbe van-e repedés vagy törés. A másik nagyobb kutatási terület, amivel itt foglalkozunk, az az örvényáramú mérési módszer. Bármilyen vezető anyagban, ha elektromágneses teret generálunk, és az anyagban folytonossági hiba van, akkor az a mesterségesen generált örvényáramoknak a folyását valahogy zavarja, perturbálja, akkor abból következtetni tudunk, hogy az anyagban van-e valamilyen hiba. Itt kezdtem a pályafutásomat, az sok-sok évvel ezelőtt, most már közel állok a nyugdíjhoz, mindig is mágneses anyagokkal foglalkoztam, és aztán ebből alakult ki ez a jelenlegi kutatási irány. Öröm ide bejárni, öröm a kollégákkal együttműködni, hogy én mindig is úgy éreztem, és most is úgy érzem, hogy egy hasznos munkát végzek. Az, hogy egy jelenségből ipar számára alkalmazható eszközöket gyártsunk, az egy érdekes munka, sokat publikálok is, tehát az egész munkában örömemet lelem, érdekesnek találom, szellemileg is kielégít. Fréd Miklós vagyok, doktori címet egyetemen és az akadémiától is szereztem, tudományos tanácsadói beosztásban dolgozom. A legérdekesebb dolog az, hogy néha egész alkalmazásig is eljutunk, az ember látja is a hasznát a kutatómunka eredményének, persze sok éves távlatokban. Mi elég régóta vékony rétegekkel foglalkozunk, a milliméter ezred, tízezred része vastagságú rétegek, ezek főleg mikroelektronikában, illetve napelem technológiában kerülnek elő. Ennek a méréstechnikával, az alkalmazásával foglalkozunk. Ezt úgy hívják, hogy ellipszometria, polarizált fényt használunk, amivel például 3-dimenziós mozikban találkozik a hétköznapi ember. Szilícium technológiából indultunk ki, és annak a elágazásait vittük tovább. Mobiltelefonoknál is van például, hogy átlátszó képernyő tetejére olyan vezetőréteg kerüljön, ami még átlátszik, majdnem úgy vezet, mintha fémréteg lenne. Több éves, évtizedes fejlesztésnek a végeredménye látható itt, mögöttem egy prototípus, és ennek a különböző változatai már kikerültek külföldre is, 1-2 darab. Ez a műszer, ez azt tudja, hogy egyszerre majdnem, hogy az egész felületen meg tudja mérni a rétegvastagságokat. Mindig a kíváncsiság után tudtam menni. Hogyha az ember az elképzeléseit el tudja adni idézőjelben a finanszírozó szervezeteknek, az akadémiának, az Országos Tudományos Kutatási Alapnak, vagy az Európai Uniónak, mert több Európai Uniós projektben is részt vettünk, akkor azt csinálhatja, ami érdekli, és a végeredmény az még hasznosul is, az akkor külön örömet okoz. Deák András vagyok, a Fotonika Laboratórium tudományos főmunkatársa és a kémiai
nanoszerkezetek csoportnak a vezetője. Kutatási tevékenységünk az különféle nanostruktúrált rendszerek, nanorészecskéknek a létrehozása, az ilyen önszerveződési folyamatokkal, kolloid kölcsönhatásokkal kapcsolatos. Ugyanúgy foglalkozunk kémiai szintézissel, mint optikai minősítéssel. Ilyen nanostruktúrált rendszerek, pici nanorészecskék jelen vannak az életünkben. Mondjuk kozmetikai termékekbe raknak bele olyan nagyon apró részecskéket, amelyek segítenek kiszűrni napsugárzásnak a káros UV-tartományát. Több olyan dolog van is természetesen, amire nagyon büszkék vagyunk. A leginkább, amit kiemelnék, az az egyedi nanorészecskékkel kapcsolatos, illetve ezeknek a vizsgálatával kapcsolatos eredményeink. Sikerült például demonstrálnunk azt, hogy egyetlen egy nanorészetskét fel lehet használni nagyon érzékenyen, optikai módon vizsgálva hanghullámoknak rendkívül érzékeny detektálására. Sikerült egyedi nanorészecskék szintjén megmutatnunk azt, hogy hogyan történik folyadékfázisban két például különböző nanorészecskének az egymáshoz tapadása. Nagyon különböző dolgokkal foglalkoznak a kollégák. Rendkívül változatos a munka, soha nem unjuk meg, állandóan új problémákkal és kihívásokkal találkozunk. Mindenképpen rendkívül színes terület, kutatói szabadság adott, és az intézetnek az infrastruktúrája pedig magyar és nemzetközi viszonylatban is elég jónak mondható. Risz Ferenc vagyok, tudományos főmunkatárs. Síkfelületek optikai mérés technikájával foglalkozom. Ehhez egy olyan eljárást alkalmazok, ez egy több mint 2000 éves módszer, egy ősi japán úgynevezett varázstükör elvére épül. Ezt az elvet lehet alkalmazni a modern technikában is, például félvezető szeletek simaságának és felületi hibájának vizsgálatára. A mindennapi életünkben rengeteg olyan eszköz van, amelynél fontos a felületi síkság. Ezeket valahogy vizsgálni kell a gyártás közben. Erre leginkább optikai módszereket célszerű használni, amivel én foglalkozom, ez egy ilyen optikai módszer. Jól ment a matek, fizikai is, versenyekre jártam, gimnáziumban úgy szintén, tehát az nem volt kérdés, hogy valami ilyen pályára fogok menni. Ebbe az intézetbe egy tanárom javaslatára jöttem. Itt nagyon sok mindent találkozik. Itt a minták, ahogy készülnek, az részben kémia, ahogy a minták deformálódnak, az mechanika. Szóval itt sokféle tudományág találkozik mint egy pontban. Petrik Péter vagyok, a Fotonika Laboratórium vezetője. Legfőbb feladatköröm az, hogy koordináljam a csoport munkáját, megszervezzem a mindennapi munkákat. Nagyszerű csapat van, nagyszerű emberek, támogató a légkör, nagyon jó a hangulat, szeretünk együtt dolgozni. Az utóbbi évek eredményei közül kiemelhető bioellipszometriai mérések, bioellipszometriai eredmények, ahol folyadék szilárd határfelületen fehérje leválasztást követünk in situ módon. Még a 90-es évek elején jártam először az intézetben egyetemistaként, a Műszaki Egyetemről. Ami elsőként megragadott az az, hogy nagyon barátságos volt a légkör, nagyon segítőkészek voltak az emberek, ez volt az, ami az embert így inspirálta és magával ragadta. Én hiszek abban, hogy a kutatásfejlesztés az nagyon fontos ahhoz, hogy a versenyképességét növelje egy országnak vagy egy régiónak, és hogy az emberek életszínvonalát javítsa. Tehát én ezt is érzem mögötte, hogy mi ehhez is hozzájárulunk. Számos kiváló kutatócsoport dolgozik a laborban, legalább 4-5 olyan csoportja van a labornak, akik a nemzetközi élvonalba tartoznak, a kutatásuk élvonalát képviselik.